138 igen, 29 nem és egy tartózkodó szavazattal elfogadta. Most soron következik a gyülekezési jogról szóló 2018. évi 55. törvénynek a gyermekek védelmével összefüggő, valamint az ehhez kapcsolódó törvények módosításáról szóló T/per 11.201-es számú törvényjavaslathoz benyújtott összegző módosító javaslattól történő döntés és a záró szavazás. Figyelmeztetem és képviselőtársaimat, mivel úgysem vesznek részt, akik fönn vannak. Bravo! Emlékeztetem, kérem képviselőtársamat, őrizzék meg nyugalmukat, akik arra születtek, hogy a rendetlenséget szítsanak, azok most is ezt teszik. Emlékeztetem önöket, hogy tegnapi döntésünknek megfelelően a törvényjavaslatot kivételes eljárásban tárgyalja az országgyűlés. A Törvényalkotási Bizottság összegző módosító javaslatát T/per 11.201/4-es számon, összegző jelentését pedig T/per 11.201/5-ös számon terjesztette elő. Most az összegző módosító javaslattól döntünk. Kérdezem a tisztelt Országgyűlést, elfogadja-e a Törvényalkotási Bizottság T/per 11.201/4-es számú összegző módosító javaslatát? Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot. Az Országgyűlés az összegző módosító javaslatot 137 igen, 28 nem és egy tartózkodó szavazattal elfogadta. Most a zárószavazás következik, melynek során a törvényjavaslatnak az összegző módosító javaslattal módosított szövegéről döntünk. Kérdezem a tisztelt Országgyűlést, elfogadja-e a T/per 11.201-es számú módosító javaslat összegző módosító javaslattal módosított szövegét? Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot. Az Országgyűlés a módosult törvényjavaslatot 136 igen, 27 nem szavazattal, tartózkodás nélkül elfogadta. Tájékoztatom tisztelt képviselőtársaimat, hogy mindezt, ezt a botrányt a parlament üléstermében történt, azért a többség becsülettel és tisztességgel és fegyelmezetten végezve munkáját vette tudomásul. A Momentum képviselő csoportja, amelyik ezt előidézte, ők saját magukat zárták ki azzal, hogy most távoztak. Természetesen a rájuk vonatkozó szankciók azok érvényesek lesznek. Tisztelt Országgyűlés, az elfogadott napirendünknek megfelelően most a tegnapi ülésnapon elhangzott interpellációkra adott válaszok elfogadásáról történő határozathozatalokra kerül sor. Földi Judit, a DK képviselője, az I/per 10.891-es számú interpellációjára adott választ nem fogadta el. Kérdezem a tisztelt Országgyűlést, elfogadja-e a választ? Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot. Az Országgyűlés az interpellációra adott választ